Külön nagy szeretettel köszöntöm a ma este előadóit, akiket szeretnék bemutatni. Egyik előadónk Sepsei Zsófia, aki a Magyar Nemzeti Galéria múzeumpedagógiai osztályának vezetője. A másik előadónk pedig Hauser Judit, aki az Art First Design Studio média stúdió vezetője. És a mai webináriumunk címe online tanítási lehetőségek a Szép Művészeti Múzeum és a Magyar Nemzeti Galéria honlapjain. Már volt közgyűjteményi múzeumi témájú webináriumunk, és nagyon nagy népszerűségnek örvendett. Sokan érdeklődtek utólag is, úgyhogy én rettetesen kíváncsi vagyok a ma esti webináriumra is, és nem is húznám az időt, átadom az előadóknak a szót. Köszönjük! Egy kis bevezetővel kezdenénk, és akkor a Zsófinak én továbbadnám a szót, és elsősorban ő fog egy rövid bevezetőt mondani mindkét kiállításról, utána pedig én fogok adni egy kis technikai áttekintést azoknak a használatáról, és ezt követően pedig egy ilyen harmadik fejezetben egy kicsit mélyebbre esünk a kiállítóterekbe, és hogy ez gyakorlatilag hogyan lehetne hasznosítani az oktatásban. Úgyhogy akkor Zsófi, kezdheted is. Én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Most először is gyorsan csak egy ilyen, amit már Attila is felvetett, hogy mi Magyar Nemzeti Galéria és a Szép Művészeti Múzeum, hogy ez hogy is van tulajdonképpen. Mi egy intézmény vagyunk, ez azt jelenti, hogy ugye két külön épületben működünk, ugye a Hősök terén a Szép Művészeti Múzeum, a Magyar Nemzeti Galéria pedig fönn a várban. A gyűjtőkörünk és a gyűjteményünk az az, ami különböző, de a kollégáink és egyáltalán maga az intézménynek a működése az egy ponton fut össze, és tulajdonképpen folyamatosan együtt dolgozunk. Ennek a két kiállításnak jól lehet az eredetie, ugye, amit itt most látnak a háttérben, amivel kezdeni fogunk, ez a Változatok a realizmusra, Munkácsitól Mennyánszki, ugye ez a Magyar Nemzeti Galéria épületében látható. A másik, ami a következő témánk lesz majd, és amit bemutatunk, ez pedig a régi magyar gyűjteményünk, Magyarországi Művészet 1600 és 1800 között, ez pedig jelenleg már a Szép Művészeti Múzeumnak a felújított tereiben látható. Tehát ez magyarázza azt, hogy miért is Magyar Nemzeti Galéria és Szép Művészeti, miért beszélhetek én erről? Hát azért, mert egy azon intézményről beszélünk, és van szó. Ugye ezek különleges lehetőségek, mert amikor indult ez az egész projekt, akkor még a karantén is sehol nem volt, amikor megszületett a gondolat, hogy várt, hogy egy újonnan megnyíló kiállításunkat, ami ugye a Munkácsitól Mennyánszkiig, ezt online formában is elérhetővé tegyük, és aztán teljesen véletlenül úgy jött ki, hogy amikor élesedett, az két nappal a veszélyhelyzetnek és a múzeum bezárását követően történt meg. Úgyhogy hát nagyon jól mondhatjuk úgy, hogy ráéreztünk, hogy itt most mi lesz a lépés. És hát egy fantasztikusan izgalmas dolog született, hiszen hát erről majd Gyuszi fog beszélni ennek a technikai részleteiről, de hogy tulajdonképpen be tudjuk járni ezt a kiállítást, és nyilván nem ugyanabban az élményben van részünk, sem a Munkácsinál, sem pedig a baroknál, de azért egy nagyon jó átfogó képet kaphatunk arról, hogy milyen is ez a tér, és egyáltalán, hogy milyenek maguk a művek. Ugye magáról, ugye a Munkácsitól Mennyánszkiig, ugye ez egy régi kiállításunk volt, egy régi állandó kiállítás. Ugye Munkácsi Mihály mindig is a magyar művészet történet, és hát a magyar közönség fókuszában volt. Valójában ugye őt tekintjük a külföldön is legismertebb művésznek, a legismertebb művei vannak, tehát ehhez hozzányúlni mindig egy nagy kihívást jelentett,
ugye egy fiatal kolléganőnk, Rasznai Réka, aki a munkácsi részt rendezte, itt az első három terem, ami az ő nevéhez fűződik, és az ő kurátortársa volt Szikül András, aki pedig, ugye, hogy a cím is mutatja, ugye Munkácsitól Mennyánszkijéig, tehát ugye ez egy egészen hosszan menő bemutató és anyag, ezt pedig az ő nevéhez, vagy hát ő jegyzi, tehát ők ketten alakították ki ennek az egész kiállításnak a koncepcióját. Azt hiszem most, Juci, lehet, hogy te a technikai részleteiről aztán... Jó, rendben. Akkor röviden a mi cégünkről is, az Artworld Design Studio-ról. Mi szoros együttműködésben a Zsófiékkal dolgozzuk fel a már létező és esetleg még nem létező kiállításokat ilyen virtuális térbe. Ez egy saját fejlesztésű történet, van egy IT stúdiónk és van egy média stúdiónk, amiket én vezetek, és ezekben a stúdiókban születnek meg ezek a virtuális kiállítások. Ezekhez egyébként egy 360 fokos kamerát használunk, amit az összes teremben több pontból végigfotózzuk ezeket a kiállító, ezeket a termeket, és ezeket utána bent pedig az irodában egy szoftver segítségével feldolgozzuk, utána pedig gyakorlatilag kicsinosítjuk, egy ilyen weboldalt készítünk neki, egy arculatot, és egy mindenféle ilyen interfészt, de annyira a technikai részletekben nem szeretnék belemenni erről az oldalról, inkább ennek a virtuális kiállításnak a használatáról szeretnék néhány szót szólni. Nagyon egyszerűen működik mindkét oldal, mindkét oldalnak van egy ilyen bemutatkozó oldala. Most először az MNG-s oldalt fogom megmutatni önöknek. Itt van egy rövid ismertető erről a kiállításról, néhány kép, egy kis ízelítő, és gyakorlatilag ezután egy kattintással már be is léphetünk ebbe a virtuális térbe. Hogyha belépünk, akkor rögtön az első teremben találjuk magunkat. Itt a bal alsó sarokban van egy ilyen kis piktogram, és látják önök, hogy itt van 4-5-6 darab termünk. És itt ezeknek a rákattintásával is lehet termeket váltani. De ne szaladjunk ennyire előre, nézzünk szét akkor az első teremben, legalább az első remek művet nézzük meg. Ahogy látják, minden remek művnek a jobb felső sarkában van egy fehér karika. Ezt mi úgy hívjuk, hogy hotspotok, és hogyha ezekre rákattintanak, akkor felugrik egy ablak, és itt azt a festményt, ami ki van téve, látják befotózva külön, és ehhez tartozó különböző információkat olvashatnak. Van egy leíró információ, illetőleg külön egy oktatási anyag. Mind a kettőt feltétlenül érdemes elolvasni, de kifejezetten oktatási céllal ez utóbbi készült. És ezután nagyon egyszerűen, ha az X-et megkattintom, akkor ki is lépek ebből az ablakból. Viszonylag egyszerű navigálni a teremben, az egeret használva a bal gombot kell mindig nyomva tartani, és egyszerűen forogni a termekben. A termek közötti átjárhatóságot egy ilyen nagyobb fehér függöny jelzi, és hogyha erre rákattintok, akkor egyből átlépek a másik terembe. Itt újabb remek művek vannak kijelölve, és ugyanúgy a fehér karikákra kattintva tudnak körbenézni a látogatók. Látnak egy I betűt minden teremben, ezzel pedig, ha erre kattintunk, akkor a termeknek a leírását találjuk meg, az arra a teremre vonatkozó történetet. Ezt is mindig érdemes elolvasni, valószínű talán hasznosabb, mielőtt körbenézünk a teremben, egy ilyen bevezető gyanánt. Ahogy említettem az elején, a termek között nem csak a függönyökkel lehet váltani, hanem itt is akár simán lehet ugrálni a termek között. Most innen például egy kattintással átugorhatok az ötös terembe. És ugyanúgy itt is szétnézhetek, és bármelyik karikára rákattintva pedig különböző információkat kapok. Nem mindegyik anyaghoz van oktatási anyag, de feltétlen a leíró információ is hasznos lehet. Itt most többre rákattintok, látják, hogy bejönnek a fotók, a részletes információk, és illetőleg az oktatási anyagok. És mindegyik esetben az X gombbal tudok kilépni belőle. Ha pedig vissza szeretnék lépni a fő oldalra, akkor vagy az MNG logóra kattintok, vagy egyszerűen a navigációs bal oldali gombbal visszalépek a fő oldalra. A másik kiállítás, a szépműs kiállításunk is nagyon hasonlóan működik. Itt egy kicsit más típusú oktatásanyagok lettek feltöltve, de majd erről Zsófi részletesebben beszél, de itt is egy lépjen be gombbal tudunk belépni. Itt már van egy kis beköszöntő szöveg rögtön az elején, mielőtt belépünk a termekben. Ezt mindenképpen ugyanúgy érdemes elolvasni, mielőtt részletesebben belássuk magunkat a kiállításban, de ezt is egyszerűen az X gombbal lehet kilépni belőle.
Itt ezek a dupla fehér karikák lesznek a mi hotspotjaink, amik azt jelentik, hogy ilyen egyszerűen sétálni a teremben, ahogy sétálnánk valójában nem lehet benne, de ezekre kattintva tudunk lépdesni a termekben. Ahogy látják, ezekre kattintok, akkor rögtön odaugrik a nézőpontom, és látjuk, hogy milyen festmények vannak egészen közelről. És itt is ugyanúgy fehér karikákra kell rákattintani, megjelenik a kép egy ilyen jobb felbontásban, ugyanúgy információkat és oktatási anyagokat találunk róluk. Ahogy látják, itt már az oktatási anyagok nem csak leíró jelleggel vannak felvezetve, hanem több kérdés és feladatsor is van benne. De ezt tényleg a Zsófira bíznám, ennek a részletes körbejárását, meg esetleg a praktikus részét, de tulajdonképpen ennyi lenne a technikai része mindkét virtuális térnek. Itt is ugyanúgy egyébként lehet váltani a termek között, ezt elfelejtettem említeni, itt nem számok vannak, hanem ezek a kis karikák, és bármelyikre rákattintva azonnal átlépek abba a terembe, amire mutat az a karika. És itt ugyanúgy vissza tudok lépni a bejárathoz, és akkor a visszagombbal pedig visszalépek a fő oldalra, ahol ugyanúgy van egy bevezető szöveg és egy-két ízelítő kép a kiállításról. Hogyha ezzel kapcsolatban esetleg van kérdésük, akkor nyugodtan a chatben várom őket, és később megválaszoljuk együtt a Zsófival. Ami pedig ugye konkrétan a munkácsira szerintem azzal kezdjük, mert talán az a, ugye az készült el először, és annak a, hát kicsit most már újra tervezés alatt is van, meg a tanulságait próbáljuk meg levonni. Ugye nyilván egy sokkal könnyebben, az oktatásba könnyebben illeszthető, mint a barokk. Ugye mi alapvetően ugye 25 képet választottunk ki, ez mind a, tehát mind a 6 teremre érvényes, tehát ez az úgynevezett top 25-ünk, és ez az a 25, amihez ezek a hotspotok hozzá vannak rendelve. Ugye a főszöveg, hogyha belekattintunk, itt a műteremben, kattintsunk, még jobbra, igen, az jó, igen, de mindegy, bármelyikre, az is jó, a Milton is tökéletes. Ugye itt ugye láthatjuk, ugye Munkácsinak az egyik leghíresebb festményéről van szó, ugye a részletes leírásba, hogyha belekattintunk, akkor ugye egy folyó szöveg, amely a kiállításban is egyébként megtalálható, tehát hogy itt azzal találkozunk. Ez nyilván ennek hát úgy mondjam, szóhasználata és egyáltalán a kifejezései, azok hát a felnőtt közönséghez szólnak. Tehát ezt lehet használni, mert azt gondolom, hogy tehát azért ki lehet belőle szedni információkat, de mi szerettük volna, hogy ugye legyen egy olyan rész is, ami kifejezetten ugye a diákoknak alkalmas arra, hogy ugye önálló feldolgozás, vagy bármilyen feladatot kapnak, akkor tudjanak vele dolgozni. Ugye ezeknél az anyagoknál, ugye, és ezt mondom, tehát ez még inkább a prototípus, mert láthatjuk, hogy már van leírószöveg, de azért már megjelenik elég sok kérdés is, mert hogy azért azt gondoljuk, hogy ki lehet adni ezt feladatként önálló munkára, kutakodjon, nézze meg, fedezze föl, hogy tényleg hogy lehet ebben a virtuális térben mozogni, és tulajdonképpen, mint amit mi egy ilyen tárgyvezetésen, múzeumpedagógiai foglalkozáson csinálunk, azt megpróbáltuk ebben az online világban is, ebben a virtuális térben is hozni. Ugye az nagyon fontos, hogy jó minőségűek ezek a reprodukciók, tehát hogy tényleg érdemben használhatóak, tehát hogy a legkisebb részletig bele lehet azért, vagy ugye nagyítható, és minden apró részt meg lehet nézni. Hát nyilván ugye vannak olyan részek, amik ugye sötétednek, de hát ezek maga a festményekkel is ugye, így van. Tehát, hogy meg tudjuk adni azért azt az élményt, mint hogyha ugye ott lenne a kiállításban. Nyilván ez a 25 műtárgy, ezek azért a legismertebbek, ugye most pont ugye a rőzsehordónőt látjuk, ahol
ugye igyekeztünk, hogyha az oktatási anyagot is nézzük, ugye van egy, nyilván egy rövid leírás, hogy megnézzünk egyet. Egyrészt, hogy ugye mikor készült, a méretei, a keretnek a méretei, ugye ez egyébként ugye egy érdekes dolog, erre is ugye feljönem a figyelmet, hogy ugye számoknak tűnnek meg, hogy lehet, hogy feleslegesnek is, de hogy mégiscsak, hogyha ezt azt mondjuk, hogy jó, akkor rajzoljatok egy ilyet otthon, vagy hogy egyáltalán mérjétek ki, akkor már jobban el tudja képzelni, hogy tényleg akkor ez mekkora méretű. Különösen akkor lesz az izgalmas mondjuk a zálogház, vagy a síralomház, tehát ugye nagyméretű képeknél, hogy ott is azoknak a dimenzióit, mert ugye itt azért egy picit ebben a virtuális világban elveszítjük a dimenzióhoz való viszonyt. Az első teremben, hogyha visszamegyünk, akkor ott látjuk ezeknél a nagyon nagy képeknél. Igen, például ugye az éjjeli csavargóknál is. Ez egy hatalmas, itt lehet látni, ugye 160x220, tehát hogy ugye egy szőnyeg, nagyobb szőnyeg méretet ad ki. Tehát érdemes ugye ezekkel a számokkal is, ugye lehet ebben a világban játszani, és ehhez képest meg ugye egy pici például az ásítóinas. Megyünk, ott van, igen. Hogyha az ásítóinasra, ugye ez meg ez egy nagyon picike, egy tanulmányban van egyébként ugye szó. Ez is ugye az ismert művek között szerepel. És akkor, tehát ez a rövid leírás után pedig itt is ugye mit gondolsz, miért éppen inast ábrázol, tehát kérdéseket teszünk föl, és ebbe az irányba próbálunk elmenni, hogy minél inkább gondolkozzon el, használja a már meglévő tudását, és aztán majd a baroknál talán ott fog a legjobban kijönni, de mondom, hogy ezeket is most pont így egy kicsit újra gondoljuk, mert hogy használja az internetet, tehát hogy annak a lehetőségét, hogy itt tulajdonképpen végtelen mennyiségű párhuzamot, összehasonlítást tehetünk bármivel, tehát hogyha odaírom, hogy hasonlókat csinált egy barokk mestere, Messerschmittnek vannak ilyen hasonló barokk szobrai, akkor az nem egy bedobott és egy teljesen felesleges információ, hogyha be van linkelve, és rá tud kattintani, és meg tudja nézni. Tehát, hogy ez hihetetlen sok lehetőséget ad az összehasonlításra arra, hogy megnézzük, hogy a nemzetközi, a magyar hogyan működött, vagy adott esetben párhuzamosan mi történik ekkor. És hát ugye nyilvánvalóan ez csak a képzőművészeti vonal, de hogy mi azt gondoljuk, hogy ugye egyrészt a történelemkönyvekben is megvan a legtöbb egyébként ugye illusztráció, az a mi gyűjteményünkből van. Tehát hogy ezt ki lehet érdemes kihasználni, hogy itt azért nagyon jó felbontásban megvannak, és hogy erre rá lehet irányítani a figyelmet. Másrészt pedig tényleg olyan helyzetek, olyan a mai, például a vizsgálóbíró előtt, ugye, amit itt látunk. Látjuk ugye a roma társadalomnak a megjelenését, hogy erre van egyébként egy külön rész, ami ezt boncolgatja, hogy ez a 19. század második felében, hogy egyáltalán hogyan jelenik meg a magyar képzőművészetben. Tehát, hogy a művészet, azt gondoljuk, és hát itt az anyagainkkal is azt szeretnénk ugye bemutatni, hogy nagyon-nagyon sok kérdést lehet ezáltal úgy feltenni, és úgy boncolgatni, hogy nem fotót adunk, nem feldobunk egy témát, hanem egész egyszerűen egy festmény, tehát egy vizuális anyag kapcsán kezdünk el beszélni, vagy egyáltalán a diskurzust indítani róla. És térjünk át a barokkra, mert ott ugye a maga barokk, de ez a régi magyar gyűjteményünk, ez korábban ugye a Magyar Nemzeti Galériában volt, és aztán úgy költözött át a Szépművészeti Múzeumban, hiszen ott az a koncepcionális, hogy 1800 előtti művek kerülnek ott bemutatásra nálunk, meg minden, ami 1800 utáni
magyar és nemzetközi, tehát hogy ezt megpróbáljuk hogy összerakni. Ugye nem egy kedvelt, meg nem egy nagyon ismert időszakról van szó, ugye a magyarországi művészetben is azért ez egy eléggé hát nem túl reprezentált. Van néhány kulcsdarabja, itt van például a második Rákóczi Ferencnek az arcképe, Mányoki Ádámtól. Ugye itt is nagyon hasonló az elképzelés, látunk egy főszöveget, és ugye minden adat, ami lehetséges, az megadva. Ugye itt még ugye fontos, hogy ugye a festő is, hogy mikor született, hol, tehát ugye azok is elképesztő izgalmas információk lehetnek, már csak az, hogy megkeresse, hol van Szokolya. És aztán, hogy miért Derezdában hal meg. Mint ahogyan ugye itt azért elég sok festő, vagy látni fogjuk ugye a legnagyobb része, vagy ismeretlen, nagyon sok olyan van, vagy pedig nem magyar, de mégiscsak Magyarországon dolgozik. Persze erről is lehetne hosszasan értekezni, hogy ugye itt is tartunk mi magyar művésznek, és akkor egyáltalán az identitás, mint tudunk, hogy ugye az oktatásra, ha kattintunk, akkor már egy újfajta hát, rendszert hoztunk létre, hogy kiemeljük azt, hogy öt ilyen kategória van. Az első ez a figyeld meg, aztán a hasonlítsd össze, a nézz utána, és aztán a gondoltad volna, és a tudod-e, ezek vagy tudtad, ezek jelennek még meg, és ezek alapján próbáltuk az információkat egy picit tagolni, egy picit könnyebbé tenni, hogy mégis hogyan lehet egy ilyen festményhez hozzányúlni. Egyébként azt gondolom, hogy ezek olyan általános érvényű megfigyelési szempontok, amik, és egyáltalán egy kép elemzéshez, vagy egy kép történetét így megközelíteni, az nagyon hasznos ezeket megtanulni. Mert hogy ez mindegyik műtárgyra jól ráhúzható, és viszonylag könnyen lehet vele dolgozni. Ugye mindenképpen ugye a figyeld meg, itt ugye azt láthatjuk is, az első kérdés, hogyan ábrázolja a festő a fejedelmet. Ugye Mányoki Ádám egy büszke embert ábrázol. Ugye itt azért mond bele, tehát van benne történet is, ugye aki annak ellenére, hogy kegyelmet kapott az udvartól, nem fogadta el. Tehát, hogy a hogyan ábrázolja, de utána felteszi a kérdést, de egy picit magyarázatot is kapunk. És aztán ugye figyeld meg, hogyan emeli ki Rákóczi arcát a festő. Ez is ugye ugye a fény viszonylagosan egy izgalmas dolog, hogy ugye a fényt olyan irányítja rá, és egyáltalán hogyan emeli ki a sötétből ugye ezt a világos arcot. Az én kedvencem ez a hasonlítsd össze, mert azt gondolom, hogy ennek a virtuális kiállításnak a legnagyobb lehetősége, és legizgalmasabb része egyébként művészet történészként is, az összehasonlítás, és főleg, hogy itt ugye ki tudjuk azt használni, itt most van, hogy csak egy kiállító téren belül is, ugye Mányokinak két portréja is ugye látható, mi a különbség, nézze meg, tehát lehetősége van arra, hogy ugye, mintha a kiállításban lenne megnézni ezt a kettőt, de aztán ezt mégis számtalan variációban lehet, hiszen megadhatnánk itt azt, hogy nézze meg, hogy hogyan ábrázolták a kortársakat ebben az időszakban, vagy milyen egy mai portré, ez is valamos dolog, hogy ma is azért elég sok portrét látok, meglepően sokat, ha nem is festettem, de fotóportrét a reklámokon például, most pont néztem így az utcán, hogy ugye ezeken az óriás plakátokon nagyon sok portré jelent meg. Főleg így a karanténnal kapcsolatban, vagy érdekes egy ilyen választásokkor végignézni ezeket a portrékat, és aztán és ahhoz hozni, tehát hogy aktualizálni ennek az egész műfajnak a létét.
Aztán ugye gondoltad volna, az mindig egy érdekesség, ugyanúgy, ahogyan a tudtad is. Itt ugye próbáltunk olyanokat hozni, amik nem olyan könnyen hozzáférhető információk, de ugyanakkor meg mégiscsak nagyon-nagyon fontos, hogy ilyen például ugye a hermelines bunda, hogy ugye a ruházat, és hát a nyakában lógó ékszer, ugye ez a tudtadnál, hiszen ugye ez a legrangosabb kitüntetés, ugye az aranygyapjas rendnek a jelvénye. Nyilván erről ugye lehetne egy egész hosszú értekezést, és hogy kinek volt még, ugye a magyar fejedelmek, magyarországi arisztokraták között azért nem sok mindenkinek van, Rákóczi azért szempontból nagyon-nagyon különleges, hogy ő ezt megkapja. És erre is ugye van azért ide-oda utalás, hogy ugye ki az, aki ezt megkapja, ki az, aki ezt nem. Tehát végig megy az egészében a kiállításnak. És aztán utána van ez ugye a néz utána, ahol bizony használni kell az internetet. És az is volt a célunk, hogy egy kicsit utána olvasson, utána böngészen. Nyilván itt megint felmerül a kérdés, és szerintem ez is hogy az ember ugye forrásokat használ, nyilván és a kollégáimmal rengeteget küzdöttem még egy időben, hogy ugye mi az a forrás, amit használunk, és mi az, amit nem. De szerintem ez is egy jó, ez a néz utána, hogy az ember ezt meg tudja mondani, hogy mi az a forrás, amit azt mondjuk, hogy ezt elfogadható, és hogy ezt használjuk, és mi az, ami nem. Tehát nem biztos, hogy amit elsőre kidob az internet, az mindig az, ami hiteles. Tehát ezeknek a, ezen való utána nézés, és hogy egy kicsit ezt a kritikai gondolkodásmódot tudjuk fejleszteni. Nézzünk meg még egy másikat. Ugye itt van egymás mellett, bocsánat, csak még jó is volt, hogy visszahegyünk, bocs, egy pillanat. De jöhet egyébként a Szent Flórián is. De jó, a Szent Flórián ugye ez azért izgalmas, és azért egy újszerű, mert hogy itt most már megjelennek szobrok is, hiszen ugye a barokk művészetnek az egyik legfontosabb ága, ez pont ugye a templomoknak a díszítés, egyházi megrendelések vannak, oltárok, tehát hogy értelemszerűen, hogy ugye szobrokkal is találkozunk. Itt is érdemes mindig a mérettel egy picit játszani először, hogy el tudják képzelni, ezek azért nem ilyen picike, apró kis kegyszobrokról van szó, hanem ugye itt benne is van a szövegben ez a másfélszeres életnagyságú, de ugye ezért ebből még mindig nehéz. Én mindig azt szoktam mondani, hogy ha beszélek valamiről, és nincs ott előttem, hogy akkor hozzunk egy centit, és mérjük le. Tehát egész egyszerűen mindig úgy lehet a legjobban, vagy a legkönnyebben érzékeltetni ezeket a dimenziókat. Vagy hát, ha nincs akkor a centi, akkor pedig kimenni valahol, és ott megmutatni. Ugye itt is látjuk, hogy a Stanetti, tehát egy Dionisio Stanetti, egy ilyen olaszos hangzású művészről van szó. Látjuk, hogy hol született, hol hal meg. Ugye itt is ez is egy nagyon érdekes kérdés, ugye most ugye nem sokára a Trianon évfordulóhoz kapcsolódva, ugye erről is lehet ugye beszélni, hogy ugye ez most melyik területen, hol fekszik, miért tartjuk ugye Körmöcbányától kezdve, tehát ugye ez miért tartjuk magyarországi művészetnek, hogy én is ezt használom egyébként, hogy ugye magyarországi művészet, alapvetően ugye mi 1919-ig ugye a művészettörténet az így fogalmaz, és aztán utána pedig ugye már határon túli magyar művészetnek nevezzük. Tehát, hogy ez is egy fontos dolog, hogy itt a műveknek a jelentős része, és a művészeknek a jelentős része az nem jelentős, de van egy részük, ami nem a mai Magyarország területén van már, vagy hát volt már. Itt is látjuk, hogyha belekattintunk az oktatásba,
hogy ezt a rendszert követi, tehát figyeld meg, először mindig nézzük meg, hogy miről van szó, utána ugye egy összehasonlítás, és aztán utána pedig az, hogy milyen érdekességet lehet még a szoborhoz, esetleg maga, akit ábrázol ahhoz, és utána pedig ugye a néz utána, amely minden esetben azt a lehetőséget adja meg, hogy az ember használ, tehát hogy használtassuk ki azt, hogy ez egy online anyag. Tehát ne csak azért legyen virtuális, mert hogy virtuálisan olvassa el, vagy a honlapon, hanem hogy ennek a lehetőségeit is próbáljuk meg a lehető legjobban kihasználni. Nagyjából szerintem ennyire gondoltam. Nem tudom, hogy kérdések tekintetében mik vannak. Jutci, te neked még, ha bármi van, akkor mondjad. Én azt hiszem, elmondtam mindent a technikai oldalról, úgyhogy szerintem várjuk a kérdéseket mind a ketten, hogyha van. Jó. Van egy kérdés, amit én tettem föl, és nekem is van már még egy is. Az egyik az, hogy összesen hány műalkotás van, amiről itt információ érhető el, tehát hány ilyen fehér pötty van? Az egyikben 25, a másikban pedig 36, hogyha jól tudom. Tehát nagyságrendileg hasonló mennyiség van. Egy másik kérdés, meddig lesznek elérhetőek a virtuális kiállítások? Ez egy jó kérdés. Igen? Mondja, Csuki. Ezeket mi folyamatosan, tehát hogy ezek, azt gondolom, hogy folyamatosan innentől kezdve elérhetőek lesznek, sőt, tehát mi szeretnénk folyamatosan bővítjük ezt a kört, hogy a Juci is már erre egy finoman célzott, és említette, hogy akár még olyanokkal is, ahol még, ami teljesen virtuális, de tehát szeretnénk, hogy a kiállítótereink azok így bebarangolhatóak legyenek. Ez tulajdonképpen ez a gondolat, ez a mostani helyzet, vagy karanténtól függetlenül született meg ez a döntés, és ez az irány, ugye a külföldi múzeumokban is ezt tapasztalhatjátok, vagy ezt lehet látni. Úgyhogy ez egy abszolút ez az online oktatásunknak a részét képezi innentől fogva. És hát igen, folyamatosan bővítjük az anyagokat is, tehát hogy ahol nincs még fehér pötty, oda is szeretnénk, hogy kerüljön, de ahol van fehér pötty és nincs oktatási anyag, vagy nem olyan, mint amit gondoltunk, akkor azokat is hát folyamatosan változtatjuk. És ahogy a Zsófi is mondta, lesznek olyan virtuális kiállítások is, legalábbis terve vannak véve, és az egyik már készül is, csak sokat nem beszélhetek róla, amik nem egy valós teret fognak befotózni, tehát egy létező kiállítást teszünk fel egy weboldalra, úgymond, hanem valójában mi találjuk ki a virtuális teret, mi találjuk ki az abban szereplő műveket, és gyakorlatilag mi öltöztetjük fel ezt a virtuális teret a kiállításra. De az egyébként az volt sokaknak a félelme, hogy vajon ez elveszi-e majd a valós látogatókat, de hogy azt hozzák a kutatások, és egyáltalán minden adat arra utal, és van Németországban vannak erre már komoly visszacsatolások is, hogy nem veszi el, hanem sőt, felkelti a kíváncsiságot. Végülis hasonlóan működik, én valahogy azt szoktam mondani a kételkedőknek, hogy a Hawaii-szigetekről az ember lát fotókat, attól még csak jobban el szeretne menni oda, és leírásokat olvas, hát egyre inkább vágyik arra, hogy oda eljusson valamikor, nem pedig fordítva, hogy azt gondolja, hogy jó, hát én most már láttam ezt a fotót, meg elolvastam, én már nem szeretnék elmenni. Szóval, hogy azt gondolom, hogy az emberi kíváncsiság az
az végtelen. A gyerekekben és a diákokban lévőt, az pedig fel kell tudnunk kelteni. Hát nyilván nem biztos, hogy a leghálásabb téma barokk, meg hát a munkácsi is olyan, hogy ma mai gyerekeknek kevesebbet tud mondani, de hogy mégiscsak valamilyen eszközzel próbáljuk meg ezt megpróbálni, tehát megpróbálni mégis. Hát itt további kérdések is vannak. Ehhez kapcsolódóan esetleg lehet-e látni a statisztikákból, hogy a digitális munkarend bevezetése óta többen nézik ezt a két virtuális kiállítást? Ez abszolút mérhető. Konkrét számokat nem tudok mondani, mert pont másfél hete néztük utoljára a számokat, de lényegesen megnőttek a számok. Ugye, ahogy mondta Zsófi is, az MNG-vel kezdtük, az pont ugye a március 15-e után lett publikálva, és azóta pedig hetek óta ugrásszerűen megnőtt a látogatottság ezeken az oldalakon, úgyhogy abszolút van helye egy ilyen történetnek az oktatásban is, azt gondolom, meg így bármilyen érdeklődő számára. Egy kollega kérdése az, hogy lesznek, terveztek-e élő online tárlatvezetést a jelenlegi helyzetben? Ez egy nagyon jó kérdés. Ugye a Petőfi Irodalmi Múzeum dobta be ezt, és mai naptól kezdve ők ezt csinálják. Úgyhogy én kérdeztem az ottani kolléganőt, hogy mik a tapasztalatok, és azt beszéltük meg, hogy ezt a hetet most megnézik, hogy ez hogyan, és hogyha ez jól működik, és működőképes, akkor igen. Tehát abszolút mi is. Mert hogy hát valószínűleg akkor ezt lehet. Igazság szerint, hogy milyen platform, de hát az iskolák azt látjuk, hogy nagyon jól átálltak erre a módszerre. Nyilván, hát ez egy óriási kihívás, mert ugye ugye ti pedagógusok, ti is szuperül tudtatok ehhez alkalmazkodni. Mi ugye egy picit még így ebbe nem mozgunk már még olyan biztonságosan, de hát azt gondolom, hogy igen, tehát mindenképpen. Sőt, én azt hiszem, hogy abba az irányba kell elmozdulni, hogy nem csak ebben a helyzetben, hanem bizony vannak olyan települések, olyan iskolák, akik egyszerűen nem tudnak följönni Budapestre, vagy csak nagyon-nagyon ritkán, de nekik is ezt az élményt ugye meg tudjuk így adni. Hát nem ugyanaz, nyilvánvalóan, de hogy mégiscsak azért tudnak kapcsolatba kerülni ezekkel a művekkel. Szóval én ezt látom ennek az egész elmúlt két hónapnak a legnagyobb hát eredményének, hogy mi is elkezdtünk ebbe dolgozni, gondolkozni, hogy nem feltétlenül kell mindenkinek hozzánk jönnie, hanem ebben a formában mi is ott tudunk, jelen tudunk lenni azokon a településeken, vagy azokban az iskolákban, ahol nehezen megoldható Sőt, a földön is, határon túl is, tehát abszolút nemzetközivé válhat a dolog. Itt szó esett erről a két virtuális kiállításról. Egyébként van arra valamilyen prognózis, hogy mikor nyithatnak a múzeumok? Hát nyilván ugye ez a maga a nyitás, az a, ez egy kormánydöntésnek az eredménye, tehát ugye ez ugye fölöttünk áll. Mi azért azt predesztináljuk, hogy úgy mindenképpen valahogy valamikor június-július időszakában azért meg fogunk tudni nyitni, mindent megteszünk mi is azért, hogy ugye biztonságos körülményeket teremtsünk, és úgy várjuk majd a látogatókat. Nyilván hát majd az kérdés, hogy ugye iskolai csoportok hát most biztos nem lesznek, hát reméljük, hogy majd szeptembertől azért újra kedvet, vagy visszaáll a látogatottság. Itt a chatben úgy látom, hogy beindultak a
az ötletek, már a kérdésekből gondolom. Két kérdés is van, ami ezt jelzi. Az egyik az a kérdés, hogy lehet-e konkrét festményre vagy festőre rákeresni, és ehhez kapcsolódik a második kérdés, hogy esetleg van-e biológiai vonatkozású szűrés, ökoiskola vagyunk, és szeretném kötni a szaktárgyaimhoz, például melyik képen látható növény vagy állatfaj. Ezek érdekes felvetések. A keresést egyelőre nem vezettük be ezeken az oldalakon, de egy jó ötlet. Ahogy a Zsófi is mondta, ez két ilyen teszt, nem teszt oldal, de egy ilyen pilot oldal, és ezért is jó, hogy itt együtt vagyunk, és halljuk, hogy esetleg milyen visszajelzések vannak. Ezt a következő motorban, vagy akár későbbiekben ezekbe is bele tudjuk építeni. A másik kérdés pedig ez a biológiai vonatkozású szűrés, hát őszintén erre nem gondoltunk még, de ez is egy abszolút jó felvetés, hogyha Zsófi, nem tudom, te mit gondolsz erről az ökológia? Igen, hát mondjuk talán úgy könnyebb, vagy úgy lehet, mondjuk a gyűjteményi böngészőkben, ha bár nem, sajnos még nem kulcsszavas, de én ott látom ezt könnyebben megvalósíthatónak, hogy ott szűrni, tehát hogy ott onnan. Tehát van ugye mind a Szép Művészeti Múzeumnak, mint a Magyar Nemzeti Galériának egy komoly gyűjteményi böngészője, és ott, hogyha a keresésre vagy ott is, ugyanott is, mégis bárhol megkapod, hogy a fedezze fel gyűjteményeink műtárgyait. Aha, igen. Na, itt pont ez. Bocsánat, igen. Aha, és akkor bármelyikbe bekattint, azt akkor oda megismerem a gyűjteményt, és akkor előbb-utóbb eljutsz oda is. Igen, meg is a régi képtár. Igen, itt van egy ilyen le. És hogyha valamelyik várjál. Igen, aha, igen, itt mondjuk keres ide, bármi beírhat. Mit írja be? Nézzük meg, hogy mi van, hogyha beírat, hogy alma. Nem tudom most hirtelen én sem, hogy mi lesz, úgyhogy igen. Tehát itt azért, úgy azért lehet látni, hogy akkor behozott egy csomójat, hogy elveszett alma. Kicsit gyorsabb. Igen. Hát itt írja, hoz mindent a műtárgyaknál is, nyilván ahol a műtárgy címben benne van. Tehát, hogy ezt még lehet tovább, hogyha nagyon... Nekem a kedvenc ilyen műtárgyböngészőm a Musée d'Orsay-nak Párizsban. Ott nagyon jó kulcsszavazva van, de hát jó külföldi múzeumi példák vannak. Ez nekünk is célunk, hogy lehessen, és akkor rögtön ez a biológiai vonatkozású szűrés. Ez is az én, nekem ez a vesszőparipám, hogy lehessen így horizontálisan is a gyűjteményt nézni. Igen. Úgyhogy ezt most egyelőre így lehet ezt megoldani, hogy ilyen fajta szűrés, de hogyha bármi ilyesmi kérés van, akkor nyugodtan írjatok nekünk e-mailt, és akkor mi nagyon szívesen összeállítunk egy ilyen túrát, vagy egy ilyen listát, hogy mi azt, amit tudtok kötni. Tehát, hogy abszolút használjátok azt a lehetőséget, hogy mi értetek vagyunk, múzeumpedagógusok, tehát, hogy ezért ez egy kiszolgáló funkció is, meg minél több ötletet kapunk, akkor az nagyon, nagyon, nagyon nagy segítség számunkra is, hogy milyen irányokba lépjünk, és hogy írjatok nekünk a muzeumpedagogia@mng.hu vagy muzeumpedagogia@szépművészeti.hu. Nagyon, nagyon szívesen válaszolunk, és most az elég sok nagy a kapacitásunk, hiszen csoportok hiány, anyagokat gyártunk, de hogyha ha mire van igény, azt látjuk minél jobban, az óriási segítség. Van egy újabb kérdés. Jelenleg az állandó kiállítás gyűjteménye, konkrétan az antik, elérhető-e ebben a virtuális formában? Egyelőre nem. Nem, tehát hogy amit ez a kettő, ami egyelőre elérhető,
és majd lesz még egy, de az pedig az nem konkrét kiállításhoz kapcsolódik. Köszönöm. Kedves kollégák, vannak-e még kérdéseitek? Nyugodtan írjátok a chatbe. Közben a chatbe beírtam a két e-mail címet, amit ajánlottatok, tehát a múzeumpedagógia@mng.hu és a múzeumpedagógia@szépművészeti.hu.